Úgy vannak vele, egyen meg a fene a cigányokat, csak ott bent ne legyünk. Ilyen nincs úgy, mint Mansán, vagy Halason, vagy Vakson. Ha mind új házakban laknak itt, meg nyomor. Hát ha elköltözünk, akkor gyűnnek a rendőrekkel, kiállgáltatnak bennünket a házakból. Pedig ott gyerek van nekem is. Kidobáltatnak, azt mehetünk a halálfaszára. Lopni, csalni, hazudni köz. Hát, más nem tud az ember csinálni itten mai rendszerben. Hát minek dolgoznak? Minek? Hát nem is dolgozik ön munkanélkül? Őrizd, hogy nem vagyok én. Akkor felakasztanám magamat. Hát nem vagyok én rászorulva a munkanélkül segélyükre. 3500-2000 forintra, hogy szaladnak be érte. Jaj, a pártyik, a pénzem gyűnne ide. Alig várják, már csak győzenek a kocsmába, elszaladnom feliszugatni. Maga nem szokott kocsmába? De basszna még az nekem. Szoktam én inni, csak módjával. Maga azért tudja, hogyan kell élni? Tudnék, csak tudnék. Csak nem engedi meg az állam. Ez a baj. Elkérdezhetem akkor, miből tartja fönn a családot? Üzletelek. Hát akit lehet átrázni, na, kupeckodás. Disznó, ilyesmi, gyühet, birka. De hát akkor önnek végül is van pénze, tehát innen el tudna menni, nem? Nem, nagy pénz nem gyűnökte. Nem, a tanács nem segít egy fillérbe se. Ez itt a baj. De ugye jól látom, hogy maga itt a főnök, nem? Nem vagyok. Én miért volnék én a főnök? Nem, én ma vagyok a vajda. Ő a vajda? Nem vagyok, mondom. Ne hazudjatok a kurva anyátokat, ha jönnitlek benneteket, nem vagyok én a vajda. Nem, komoly nem én vagyok. Én vagyok a főnökük, na, megmondjam az igazat. Ennek a kis csapatnak is. Nem csak ennek az egésznek, majdnem. Hát mit tudnak? Élni, olvasni nem tudnak. Maga tud? Én? Ha miért ne tudnék? Jó, hát én csak kérdeztem. Ennék ára, ott nem vastagon tudnak. Amott elnék ott se. Hát ezek iskolába jártak, hát nincs meg szegényeknek a 8 iskolájuk, hát tudnak ezek. Tudnak, csak hát nem sokat, na. Nem annyira. És maga miben tud nekik segíteni? Mindenben. Én vagyok a két szemük fénye. Munkát ad nekik? Ja, keresek, amikor így van üzlet, viszem őket is magammal. Zsirkolni. Semmi gond nem volna, csak az egy probléma van. Olyan van, csak már tudják, hogy valakinek van valami. Egybe föltörik a lakásokat. Tudok, hogy ki törik fel a lakásokat? Azok a kis fiatal huligánok, akik most szabadultak egy pár hónapja, föltörik, és nézve nekem egy családom van, én fölött szeretném őket nevelni, de hát föltörték már nem egyszer, 3-szor egymás után. Jelentésteni, én meg megölnének, egyedül vagyok. Megölnék magát? Egy az egyben agyon szurkálnának, a múltkor is kaptam hátbarugást, meg ásókkal, meg ekkora meg késekkel, megtámadtak. Én meg mitől a haláltól? Hát rossz alkoholisták, hát mindig éjjel-nappal látástól Mikulásik a kocsmában vannak komolyan. Ott van a Peszkutaszus kocsma, ott vannak látástól Mikulásik. De ilyen történt, hogy kirabolták egymás lakását? Ja. Hát már részegek annyira, hogy nem tudnék, hát mit betérnek, mit. Én ott láttam ilyen kiégetnek, szétszedett lakásokat. Eltüzelik a cigányokat, mondom, nincs, amiben tüzeljenek. Hát mi hova menjenek, hát nincs pénzük, hogy vegyenek tűzzavalót. Hát még hazahozza fuvaros, itt van 2000 forintot, honnan vesz a cigány? A vajda? Még a legüket tudja leírni. De annyira buta. Hát miért olyan vajdát választottak maguknak? Nem én választottam. Nem mi választottam. Az orvos csinálta ezt az egész. Hallgassam, mert ők 78-an volt. És azért választotta, nem azért, hogy ő neki esze volt, hogy majd egy kicsit teremtsen valami ófaszt, hanem azért, hogy látta, hogy őben még megvan az a gyűlölet. Az, hogy ők valakit sagba tartsanak, de nem az, hogy valakit oktassanak, meg segítsenek rajta. Szó sincs róla. Mindig mindent csak erővel akar. Erővel. Amit ő soha a büdös életében magyarok közt nem tudna elérni. Nem is mondok többet, na. Van kezdjük a dolog. Pénzünk nincs. Most komoly, most őszinte, azt mondják, nincs pénz. Itt nem tudom, hány szoba összkomfortos lakásnak, fürdőszobával minden el kellett volna készülni. Csak nem tudom, 16 millió ez a pár darab fala, meg ez a vasanyag, meg ez az eternőcső, ez nem tudom, 16 millióba került. Ez hol van itt a pénz? Úgy tudom, basznak rá. Nem csinálnak semmit sem. Jó, hogy tényleg nem tudom, akármelyik, aki épített ezeket a házakat, bárcsak ő gyűnne a családjával, itt laknak. Itt. Majd megnézném neki, hogy éjjel-nappal volna pénze, hogy tüzeljen, amikor jó hideg van. Amikor bepárásodnak a kiskölkök, vagy fáznak, illeszkednek szegények, aztán mit csináljanak? Hallottam, hogy nájlon zacskóval a fejükön alussza? Hát,
Mert a víz rájuk esett, csöpögött kifelé belőlük. A tiszta hullakamrák ezek a házak. Azt hiszem, a Szirtesi házaspár a kialakulásától kezdve figyelemmel kísérhet. Búza utca? Igen, átköltöttünk, mert megetnek az egerek. Most már ugyanúgy van, itt is annyi pocok van, mint amottál. Iskolába játszott? Iskolába járunk. Most is mehetünk volna iskolába, csak piszkosak voltunk, hogy piszkosan nem engednek iskolába, kizavarnak. Titeket kizavartak meg? Illetve azért, mert itt is nem lehet rendesen fürödni, mert nincsen fürdőkád sincs. Semmi sem. Még amikor csinálták ezek a házakat, akkor mondták, hogy csinálnak benne majd fürdőszobát. De nincs. Az egész házat részegen csöptek. De ezekben a házakban nincsen víz. Nincs. Nincs be. Ott szoktatok fürödni? Hát ott szoktunk mindig. Nyomjuk így gyereket videt, Most már nem sokára nem fog menni ez a kút, mert egészen aládurják magukat a pocskok. Jól látom, hogy itt ezen az egész házsoron egyetlen egy ilyen nyomós kút van. Kettő van. Egy-kettő, amúgy is van egy. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Mióta laknak itt? Hát mióta vagyunk már itt? 80 út. 80 óta. Itt lakunk. Már ott kaptuk 80-ban. Először ott kaptuk a... Búza utcában. Igen. De ahhoz képest itt jobb azért, Mert az nem mert betonlak. ez nem beton, ez már téglalakás. A betonlakások azok miért voltak rajta? Hidegek voltak. Télen olyan hideg volt. Nem lehetett benne. Jókor már minden nap ott voltam az orvosi rendelőben a gyerekek. De itt is nem tudjuk a gyerekeket olyan tisztán tartani. Ott külön. Mert elvárják az embert is, hogy Én hallottam, hogy a gyerekeket visszaküldik az iskolából, mert hogy piszkosak. Hazaküldjük őket. Innen hozzuk a vizet. De ez az egy nagy bogarak gyűlnek elő. Akkor abból kell mosakodniuk, abból isznak. Azért a gyerekeknek egy gyomorpályásnak Igen. olyan hasmenés, hogy a gyerekek hosnak, és olyan különleges a székletük, hogy tiszta, véres. Orvos nem szokott ide kijárni, vagy valami egészségügyi szolgálat? Nagyon néhakodva gyűnnek le. Sose gyűl le, felé sem. Ugyanegy helyre vagyunk, ahol a cigántelep volt. Hányan laknak maguk itt? Heten vagyunk, ott van még a feleségemnek, a húgának, a lánya, meg a férje. Hát 7-8 vagyunk. Szóval tele Hány négyzetméteres az a kis 60 valahány négyzetméteres. Egy szoba, konyha, spajz, lényegtelen, mert őszintén megmondom, nekem megmondták bent a lakáshivatalban, meg fogom kapni a lakást ebbe az évben. Ó, is tették, hogy elmentek. Annak volt az ötlik, akik kikérültek ott bent Szegedre. Hiábattam a házigérésemet bent, rá se szarnak. Azok kaptak, jó lakások, fürdőszobások. Benn van a gáz vezetve nekik, benn van a WC. Hát ott honnan tudnának jobban tisztálkodni, mint itt. Ha még egy firekszik kívül kell az embernek kézzel maradni, hájészok kapunk kívül. Egymás után fizetni a gyerekeket, egy gyereket kibírni, a másiknak vizet melegíteni, akkor megint a másikat gyereket kell beletni. Hát ez van. Azt kell szeretni, mi van. Ez itt az egyik szoba, ugye? És itt alszanak? Ennyi gyerekekkel meg itt a szoba, itt is a gyerekek vannak bent, mert egymás tetején vagyunk ott is bent. Hol szoktak fürödni? Ott itt a folyóról. Ha más nem tudjuk megoldani. És miből élnek? Miből élünk? Hát úgy, amit kapunk azt a kis családi pótlékot, hát abból. Mert az ember dolgozik, ugyan mit keres most? Máma 60 forintos órabét annak, hát ugyan többet rákélt a munkahelyre, mint keresni. A férjével együtt összeszámolják, akkor egy hónapban körülbelül mennyi pénzből jönnek ki? Tehát mennyi pénzt kell beosztaniuk? Ó, legalább 30 000 forint rá kellene egy hónapra. És annyi van? Hát honnan lenne annyi? 13.600 forintot kapom a családi pótlékot, én meg 8.000 forintot tudsz keresni. Hát akkor van 20 000 forint egy hónapra. Hát kerében ennyi van. Az nem sok. Hát ennyi gyerekekre, ruházatra, élelmére, hát. Az nem, még télen még rosszabb vagyunk, mert akkor a fára kell menni, nem 10 000, oda még a 20 000 forint is a tizellére. Maga nem az Árpa utcában lakik, hanem ott. Húzában! Vagyunk ott 15 lakásunk. Egy házban, rossz házban. Úgy, hogy mind az indiánok. És hogyha ide költözhet valamelyik házba, ide a Árpa utcába? Hát na, hogy lehetett itt? Hát ez is csak olyan mindez. De hát lehet, hogy felújítják ezeket a házakat. Hát ha felújítják, akkor megint most. De ugyan mi a halálfaszának, ezt nem értem. Mert mi lenne a megoldás?
Hát adjanak bent a faluba. Nem itt kint, hát szét tudnak itt nézni rendesen, normálisan. Hát minden, mert őszintén maguk szerint ez micsoda itten? Egy láger. Itt csak 2 német kéne, géppisztollyal körül fogják a cigánikat, az kész. És majd a cigán mondja, nem a magyar. Tudja? Meg itt nézzen csak szét, hát ez fántól. Ennek a tanácsnak, a Dorozsmai tanácsnak semmi esze nincs. Most őszintén. Itt a Dorozsmai tanács vezetője. Ez. De mi a francnak tudták ide pont a szántóföld közepébe csinálni ezeket a házakat. Higiénia nincs, itt csodálkoznak, hogy a cigány gyerekek tetvesen, piszkosan mennek az iskolába. Kinek a szégyene? Nem a miénk, az állami. Aki csináltatta ezeket a házakat, nem? Itt egyszer gyűjjönnek ki, egyszer, csak egy kamerával, ami itten patkányokat fognak látni. Hogy az nem emberi dolog. Itt olyan semmi higiénia nincs, semmi. Jenei Ferenc, Kiskun